questa musica stasera che mi riporta un poco del passato. La luna ci teneva compagnia. Io ti sentivo mia, soltanto mia, soltanto mia. Vorrei tenerti qui vicino a me, adesso che fra noi non c'è più nulla. Vorrei sentire ancora le tue parole, quelle parole che non sento più. Sonus Faber volt, Sonus Faber lett. Mi más? Akik esetleg nem követték volna az eseményeket, azoknak elmondom, hogy egészen idáig az itthoni rendszeremben egy Sonus Faber Lumina 3-as állóhangfallal repültem együtt, ami már nincs velem. Úgyhogy innentől egy új fejezet kezdődik, ő vele. Sziasztok, Kádas Norbert vagyok, a Hifidili csatornát látjátok. Ez a gyönyörűség, amiről a mai részben beszélni fogunk, pedig nem más, mint a Sonus Faber új Sonetto sorozatából a Sonetto 5-ös állóhangfal. A Hifiben ugye az egyik alapvetés, miszerint hogyha az otthoni rendszeret hangjában a legnagyobb, legjelentősebb változást szeretnéd eszközölni, legyen az előrelépés vagy oldallépés, akkor azt leginkább a hangfalak cseréjével tudod elérni. Azt hiszem, én most előreléptem. Lássuk! A Sonus Faber olasz hangfalgyártót talán már nem kell bemutatnom. Bár aki most találkozik vele először, annak talán első körben érdemes csak rápillantani a termékeikre. És már is némi fogalmat tud alkotni arról, hogy miről szólnak, miről is szólhatnak a Sonus Faber hangfalai. A Sonus Faber gyártó régóta híres és méltán elismert a hangfalaiban megvalósuló tartalom és forma klasszikus egységéről. Vagyis azon törekvésükről, hogy egy nagyon minőségi tartalmat, egy nagyon stílusos, úgymond művészi kivitelezéssel, megjelenéssel ötvözzenek. A mai videó címében szereplő új fejezet kifejezést nem véletlenül használtam. Mert nem csak jómagam, hanem a Sonus Faber gyártó is egy új mérföldkőhöz, egy új éra kezdetéhez érkezett el. Ugyanis tavaly egy meglepő újdonsággal álltak elő a Suprema nevezetű hangfalrendszerükkel. Miért fontos ez? Egyfelől ez a Suprema hangfalrendszer jelenleg a csúcsok csúcsa, mindennek a teteje a Sonus Fabernél, másfelől Livio Cucuzza, a Sonus Faber vezető tervezője, több interjúban is elmondta, hogy anno még 2020 környékén a Sonus Fabernél forradalmi változások történtek. Többek között kibővítették a fejlesztőközpontjukat, még több szakembert, mérnököt gyűjtöttek össze a csapatukba, akik azt a feladatot kapták, hogy az eddigiekhez képest a lehető legjobb, legmagasabb szintű hangzást rakják össze a cégnél. Természetesen megőrizve a Sonus Faber alapértékeit. A természetes, sohasem fárasztó, hosszú távon hallgatható hangzásvilágot. Na ennek a munkának lett az eredménye az említett tavaly megjelent Suprema hangfalrendszerük, amelyben tulajdonképpen megalkották a Sonus Faber új hangját. Ami azt jelenti, hogy innentől az új Sonus Faber termékekben már a Supremában alkalmazott vadonatúj technológia és műszaki megoldások szerepelnek majd.
persze mindent lecsorgatva, karcsúsított paraméterekkel, illeszkedve az adott hangfalhoz. Na most az első ilyen új hangfalsorozatuk, amiben ezeket az új akusztikai fejlesztéseket beépítették, a Sonetto hangfalcsalád volt. Magyarul az új Sonetto 5-ös hangfallal egyúttal belefutottam a Sonus Faber új hangjába is. Na nézzük! A Sonetto 5-ös egy 3 utas álló hangfal, aminek az érzékenysége 89 decibel, a névleges impedenciája pedig 4 ohm, és amely mintegy 2 700 000 forintért kapható jelenleg. Maga a Sonetto sorozat egyébként számos tagot számlál, 2 állványos, 3 álló, egy center és egy falra akasztható hangfal is szerepel a kínálatban. Természetesen ezek a második generációs Sonettók is bombasztikusan néznek ki. Az elődmodellhez képest letisztultabb, szerintem még elegánsabb megjelenéssel bírnak. És ezzel az ívelt, finom vonalakkal, a valódi fafurnér borítással abszolút hozzák a Sonus Fabernél megszokott gyönyörű, kézműves megmunkálás hagyományait. A Sonetto 5 is a klasszikus, újratervezett landformával rendelkezik, ami nem csak szép, hanem egy nagyon okos dizájn is. Mivel nincsenek párhuzamos felületek, így megakadályozza a belső állóhullámok kialakulását. A Sonetto 5-ös egy 28 mm-es továbbfejlesztett DAD lágy selyemdóm magassugárzót kapott, aminek a felső határát egészen 40 kHz-ig tolták ki. Aztán talán a Sonetto 5-ös legizgalmasabb része az a Supremából megörökölt kamélia középsugárzó. A nevét a kamélia virág formája után kapta, és ahogy írják, ennek az egyedi hullámos formának az a hatása, hogy a hagyományos kör alakú membrán szélein ébredő rezonanciákat így csillapítja, kiköszöböli. Ezáltal tisztább, élethűbb hangzást nyújtva a középtartományban. Ezért is maradt festetlen, fehér színű a membrán anyaga, hogy ezzel se befolyásolják a hangzás tisztaságát. Ezt a középsugárzót a magassugárzóval együtt pedig egy gondosan kialakított parafakamrába építették bele. Ezt a parafakamrát még a Supremában kísérletezték ki, ugyanis kiderült, hogy a parafának, mint természetes anyagnak kitűnőek az akusztikai tulajdonságai. Ennek a parafakamrának a formája, a belső kialakítása megint csak azt szolgálja, hogy a kamrán belüli hanghullámokat, káros visszaverődéseket kézben tartsa, minimálisra csökkentse. A 2 darab mélysugárzó egy 165 mm-es papír, pép, cellulóz szálas, szendvics szerkezetű membránnal rendelkezik, amelyeknek a gumiszélein szintén megjelenik ez a jellegzetes virágforma. Így ezek az aszimmetrikus élek csökkentik a rezonanciát, javítják a mélyhangok terítését. A basszus kicsatolónyílás pedig a hangfal aljára kerül, tehát lefelé néz, lefelé irányul, közvetlenül a beton talpazat felett. A Sonetto sorozat minden egyes tagja ugyanis egy ilyen beton kompozit talppal rendelkezik. Elmondásuk szerint ennek az az előnye, mindamellett, hogy egy plusz stabilitást, merevséget biztosít a doboznak, a mélyhangok visszaadása mindvégig változatlan marad, mert mindig ugyanarra a felületre érkezik meg, függetlenül attól, hova helyezzük el a hangfalainkat. Ami lényeges, hogy bár csábító lehet, hogy ennek a betontalpnak egy sík alsó felülete van, tehát bárhova stabilan felállíthatjuk. Javaslom, ne tegyük. Hanem inkább szereljük fel a mellékelt állítható tüskéket, és úgy állítsuk föl a hangfalainkat. Ez nagyban befolyásolja az egész hangképet, de különösen a mélytartomány megszólalását. Én egyébként a meglévő Isoacoustics Gaia 3 rezgéscsillapító talpakat dobtam fel. Hát szerintem Gaia talpak nélkül én már nem megyek sehova.
Még annyit, hogy a hangfal hátoldalán dupla csatlakozókat találunk, amelyek kettős kábelezésre, kettős erősítésre is alkalmassá teszik a hangfalainkat. A zenehallgatás a tesztelés során legtöbbet az Atol IN300 erősítőmet használtam, amivel nagyon egymásra találtak, az Atol szinte szárnyalt a Sonettóval. De kipróbáltam még, hogy mit tud az Audiolab 6000A erősítővel is, ami erőben egy kicsit kevésnek bizonyult, hiányoztak azok a dinamikai váltások, a mélységek, magasságok a zenében. Illetve közben egy kedves hifidili néző kölcsönadta az Arkham ESA 30-as erősítőjét, hogy hallgassam már meg. Mondom, nagyon jó, akkor őt is bevesszük a buliba. Az Arkham pedig nagyon szép, szintelített énekhangokat varázsolt elő. És persze a fantasztikus Luxman L505 Z-vel is meghallgattam, amivel meg a legjobban szólt a Sonetto 5-ös. Ezek után, hogy megújultunk kívül-belül, tetőtől talpig, ha arra vagytok kíváncsiak, hogy a Sonetto 5-ös hogy szól, jól szól? Még a legelején, amikor először talpra állítottam, bekötöttem, még be se volt járatva, és belehallgattam, megcsapott az a hang. Az a fajta hang, amit máig őrzök emlékeimben, olyan demószobákból, ahova belépve, amikor megütötte a fülemet a zene, egyből körülnéztem, hogy valakit játszik élőben? Vagy csak a cucc szól itt középpen? Na ez ugrott be, amikor először megszólalt a Sonetto 5-ös. Hűha, mondom, ez komoly lesz. És az is lett. Van egy olyan közvetlen, természetes jelenlét a hangjában, ami egészen lenyűgöző. Egyből levesz a lábadról. A Sonetto 5-ös már az első taktusoknál tegeződik veled. Nem magázva, feszengősen közli az információkat, hanem nagyon lazán gurítja neked a zenét. Mindezt egy nagyszabású, nagy levegőjű hanggal. A Lumina 3-as se volt kutya, de a Sonetto 5-ösnek egy sokkal nagyobb léptékű a közlésmódja, minden tekintetben. Azt már most mondom, hogy a Sonetto 5-ös nem egy fényeskedő, csapkodós, hirtelen hangú hangfal. Nem. Roppant kifinomultan, folyékonyan, gazdag, dús tónusokkal adja át a zenét. És az egész hangképet jellemzi egyfajta nyugodtság. Megvan benne az erő, a dinamizmus, a lendület, hajjaj, de nem ül az arcodra, hanem csak jelen van. Könnyedén, természetesen. Mondhatni egy élő szövet a favázon. A Lumina 3-assal már megtapasztaltam, hogy a Sonus Fabernél, amit nagyon tudnak többek között, az a hangzás balansz, a hangzás egyensúly. A Sonetto 5-ösnek a hangja a tetejétől az aljáig egy szerves egységet képez. Nincs semmi kihangsúlyozva, felerősítve, egyik frekvenciatartomány sem lóg ki a sorból, hanem ahogy áramlik, megérkezik hozzád a zene, az egész összképet hihetetlenül arányosnak érzékeled. Maximálisan egyensúlyban van minden. Aztán a Sonetto 5-ös másik számomra kiemelkedő tulajdonsága, kiemelkedő, elképesztő. Az a hangszínpad, a hangtér nagysága, mélysége, az egésznek a kiterjedése. Tökéletesen átlátható a színpadkép. És hát a zenészek, a hangszerek, a zene minden egyes részének az elkülönítése, hát itt már egészen más a leányzó fekvése. Pontosan érzékelhetők a távolságok, a zene rétegződése. Persze függően a felvétel minőségétől és a műfaji sajátosságoktól is. Bármilyen összetett, sűrű zenét hallgattam, akár nagy hangerőn is a Sonetto 5-össel, minden a helyén maradt.
nem szakad szét, nincs fáradás, nincs tolakodás, nagyon precíz, valósághű maradt a hangzás. Ha mondhatom úgy, hogy a Sonetto 5-nek egy valószerűtlenül valóságos a hangja. Abszolút háromdimenziós, térhatású a zene megjelenítése. A Sonetto 5-ös egy színházat csinál a zenéből. Emlékszem, röhögtem magamon, amikor egyik este zenét hallgattam, és úgy benne voltam, elkaptam a fonalat, közben kimentem a fürdőbe, és azon vettem észre magamat, hogy sietek, hogy minél előbb végezzek, mintha valami film vagy sorozat menne a tévében, rohanok vissza a kanapéra, nehogy lemaradjak valamiről, hogy igen, a zongora megszólalt, a dobos elkezdett pörgetni, a rezesek pedig szájhoz emelték a csövet. Ja, jó. Ja, hogy így is lehet? Hát ez így nagyon élvezhető. Na most, ha egy kicsit szétszálazzuk a Sonetto 5-ös hangját, akkor elsőként a basszussal kezdeném. Ugyanis nem csak a Lumina 3-as után volt újszerű és meglepő itt nálam, hanem Sonus Faberi minőségben is. A Sonetto 5-ös megszólalása az alsó régiókban földrengésszerű hatással bír. Intenzív, erőteljes, izmos, egy nagyon bikás a mélytartomány. Ugyanakkor fogott, részletes, húzása van a mélyeknek. Nem tudom miért, van egy sejtésem, de Michael Jackson zenéi őrület, ahogy megszólalnak a Sonetto 5-össel. Ott van például a Billie Jean. Én kint voltam 96-ban itt Budapesten, a Jackson koncerten, még a régi Népstadionban. Na, amikor ott a Billie Jean megszólalt 1 millió watttal, hát ott kőkövön nem maradt. Extázisba került mindenki. A Sonetto 5-ös, ha mértékében nem is, de hatásában nagyon hozza ezt az energiát, az ikonikus, feszes ritmusképletet alul a basszgitárral, a mély szólamokat ebben a dalban. Fergeteges. Szerintem a szomszédoknak most már egyértelmű, hogy szeretem a Jackson zenéket. Érdekes, hogy a Lumina 3-assal itt az én szobámban nekem nem volt hiányérzetem basszusügyben. Teljesen elégedett voltam. Azonban a Sonetto 5-tel az az érzése az embernek, hogy most teljes a történet. Ez a mennyiségű és minőségű mélyszekció ad egy testet, egy plasztikát a zenének. Ettől olyan vastag, formás, jelentőségteljes lesz a hangzás. Ezt is megértük, hogy azt kell, hogy mondjam, hogy egy Sonus Faber hangfal dögösen szól. Aztán ami a középtartományt illeti. A Sonetto 5-ösben jelentem a legenda folytatódik. Ugye a Sonus Faber mindig híres volt a középtartományról. Már több helyen elmondták, hogy ők általában a középtartomány hangolásával kezdenek, és kvázi aköré építik meg az adott hangfalmodellt. A Sonetto 5-ösben a középhangok fantasztikus jelenlétérzettel, életszerűen, akár egy Munkácsi Mihály képen mélységes realizmussal, kifejező erővel szólalnak meg. Döbbenetes, hogy a hangszerek tonalitása mennyire pontosan jön át. Legyen az fás, rezes, vonós hangszer, csak úgy repkednek a felharmonikusok. Hűen, hihetően, minden mesterkéltség nélkül adja át a hangzásukat. Egyébként a Sonetto 5-ösnek a közepe nem annyira előretolt, mint mondjuk a Lumina 3-asban. Kissé visszavontabb. Inkább belesimul, jobban együtt mozog a zene egészével. Azonban a Sonetto 5-ösnek van egy egészen kivételes képessége. Amikor meghallgattam Emmeline-tól az Old Soul Love című nótát a Luminával együtt mind a két hangfalon, akkor az van, hogy a Sonetto 5-ös nem csak egy tiszta sztereó képet ad, hanem atmoszférát épít. Az az érzésed, hogy nem egy stúdiófelvételt hallgatsz, hanem egy nő ül előtted egy bárszékben és énekel. És nem csak a hangja van ott, hanem a teste is. Ott van a levegő, a tér, az apró mellkasi rezgések, mint egy 3D-s zenei hologram, olyan az egész. Vagyis a
megjelenő környezete, közege a zenének rengeteget hozzátesz a zenehallgatáshoz, a zene élvezetéhez. Egy szóval a Sonetto 5-ös közepe olyan tiszta és természetes, hogy már nem elemzed, hanem csak hagyod, hogy megtörténjen. Ezt a tisztaságot és természetességet ugyanúgy megkapod a magas tartományban is. Nem tudom, hogy mit és hogyan faragtak még ezen a selyemdóm magas sugárzón, de a varázslat itt is végbe megy. A Sonetto 5-ös magas tartománya pontos, informatív, gyönyörű fénye van, de nem vakít el. Nem tudsz besokalni a magas hangoktól. Nem tolakszik, hanem megmutat mindent. Minden apróság, részlet ott van, megvan, de ezeket a részleteket nem mikroszkópként mutatja meg, hanem zeneként tárja eléd. Niccolò Paganini egyik hegedű versenyművét, Johann Brusch hegedűművész előadásában szoktam volt meghallgatni, amikor a magas hangokra vagyok kíváncsi. Ezen a virtuóz és jó minőségű felvételen a hegedű, mint magas hangrendű hangszer nagyon jól megmutatja a hangfal képességeit a magas tartományban. A Sonetto 5-tel hallgatni ezt a zenét egy csoda. Nincsen sikoltozás, visítozás a hegedű hangjában, simán, folyékonyan, olajozottan szólal meg. Még fent a legmagasabb hangoknál is, ahol szinte cincog a hegedű, még ott is van egy vastagsága, rajzolata a hangjának. Teljesen meggyőző. Végig tónusában karakterazonos marad a hangszer. Zárásként ejtenék még néhány szót arról, hogy az első generációs szonettokhoz képest milyen ennek az új Sonetto 5-ösnek a hangja. Amikor meghallgattam egymás mellett a régi és az új Sonetto 5-öst, akkor értettem meg igazából, és állt össze bennem a kép az új Sonetto 5-ös hangjáról. Kicsit olyan, mintha az új Sonetto 5-öst összekötöttem volna egy csöves erősítővel. Csendesebb a háttér, szélesebb, tágasabb a térábrázolás, finomabb, kidolgozottabb a közlésmód, és az életszerűsége, természetessége a hangzásnak egy más, új szintre emelkedett. Na most, ha a Sonus Fabernél hangzásban ez az új irány, akkor én benne vagyok. És kíváncsian várom, hogy ez az új irány hova tud még tovább lépni, kibontakozni az újabb megjelenő modellekben. Végezetül van-e valami hibája, hátránya ennek a hangfalnak? Talán csak annyi, hogy igazából nem a hibája, hanem a sajátossága az ilyen szélessávú hangfalaknak. Az egyik, hogy könyörtelenül megmutatja a jó és rossz minőségű felvételek között a különbséget. Illetve, hogy kell hozzá az erő, a kraft, hogy kinyíljon, megjöjjön a hangja. Mindezzel együtt nekem nagyon bejön. Hát a Lumina 3-as után egy másik világba kerültem. Persze fura ez, mert a Sonetto sorozat a Sonus Faber kínálatának tulajdonképpen a legeleje. Más gyártó itt végződik, ahol a Sonus Faber kezdődik. Azonban ez a hangzás az én fülemnek már-már a nagyok asztala. És itt jössz te, kedves néző, hogy neked mennyire jön be, mennyire tetszik a Sonetto 5-ös hangja, azt csak te tudod eldönteni. Minden esetre ez nem az a hang, ami a boltban egyből felhívja magára a figyelmet, már is oda vagy érte. Hazaviszed, aztán egy óra múlva lefáradsz tőle. Ezt a hangot hazaviszed, bejáratod, mellé rakod a megfelelő elektronikát, és vele akarod leélni az életedet. Egy kis túlzással. Köszönöm, hogy újra velem voltatok, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett és hasznosnak találtátok, kérlek iratkozzatok fel, nyomjatok egy like gombot, ha van megjegyzésetek, írjátok meg a komment részben vagy e-mail útján. A viszontlátásra!